beszélni a lábótőkén, mikor puhítják a húsunkat. Az emberések beletartoznak az életükbe. Egy hosszú kereskedés, egy igaztalan kereskedés, anyagi áldozattal jár az időben. Tehát anyagi, nem a türelem, hanem a terv, az ígéret. Hogy? Hát hogy? Csak magadnak fogod tudni, amit mondtam neked, hogy magadnak kell gyakorolnod túlszalmodat a türelmet, azt nem fogja akarni. This is a totally rule of advocate, so this procedure is going on. The lawyer someone is coming, taking their part of money, So the divorce is much take and vote, and they always take the money. But I told them everything is beautiful. There was one operation, problem, one kind of operation. Sorry. Veszekedés után olvasta a Bibliát. Már ő? Erről majd beszélünk már az alkalom után, mert mondtad, hogy vallásosan nőtt fel, teológiát végzett. Nem jelent. Semmi. Hogy sátánisták közé járt, vagy hova járt. Végezhetett 15 év egyetemet, teológiát. Nem jelent semmit, ha nem az történt, amit ő mondott az újjászületés ídbe. Nem jelent semmit, nem hittem volna el évekkel ezelőtt sem. Nem jelent semmit. Semmit nem jelent. Yeah, she only said that her husband absolved theological studies at the university. I said, it doesn't matter. Somebody said, 5, 6 years university. So, maybe theology. If you haven't a legjobb teológus az öntről, azt jó, de igaz. A gonoszától csettig tudja idézni a Bibliát, idézni, és ki ismeri fejeztetett fejből, ismeri fejeztették az igét. Ugyanezt mondtam neked ebből, de ugyanolyan szituációt tapasztal, mintha Isten akarná őket támogatni valamiben, ugyanaz megtéveszti az ember. Kopi. Lekopítom. Oké, legyen most egy kicsi szünetünk. The most important enterprise that God gave to the people is the family. A legfontosabb vállalkozás a család, amit Isten adott az embernek. God created a light. Igen. Isten alkotta a világosságot, And he saw that it was good. és látta, hogy a világosság jó. Everything that God created, he saw that it was good. És minden, amit teremtett, megnézte, és jónak találta. Azt mondta, hogy jó. Until he created man. Mindaddig, amíg aztán az embert is megcsinálta. And it is the first time that God said that it was not good for the man to be alone. És volt valami, amire azt mondta, hogy nem jó. Mégpedig nem jó a férfiúnak egyedül. Ezt tudjuk. He gave the man a woman. És ezért adott a férfi mellé egy asszonyt. And this is the beginning of the family. És ez a kezdet a család megalapításának. A marriage does not go back from one day to the other. Egy házasság soha nem egy pillanatra a másikra, az egyik napra a másikra romlik meg. It is not that we go to sleep together, everything is beautiful, and the next day everything is a catastrophe. És ez is úgy működik, hogy ma este lefekszünk, és a másnap reggel tönkrement valami. Már ugye a házasság. The marriage is destroyed one day at a time. Ugye? The marriage is destroyed
folyamatosan megy tönkre, napról napra. When I married my wife, Amikor én elvettem a feleségemet, I was very much in love. nagyon nagy szerelemben voltunk. I did not know the difference between being in love and loving somebody. Nem tudtam a különbséget a kettő között, hogy szerelmesnek lenni valaki, de vagy szeretni. Being in love is a condition that the human beings have. Ez egy olyan kondíció, egy olyan dolog, ami előfordul az ember életében, egy ember életében. Being in love is not love. Szerelemben lenni az nem a szeretet. When a person is in love, and the other person telephones, there is a strange feeling here. Amikor valaki szerelmes és akkor telefonál az a másik, akkor itt van egy ilyen furcsa érzés a hasikóban. Oh, my love, A pillangó effektus, igen. my love went there. Oh. A szerelem ott ment. I ask the young people today, why do you want to get married? You ask I the. ask them. You ask the. Them. Megkérdeztem a fiatalokat, hogy miért akartok összeházasodni. And the answer that I get all the time, És mindig az volt a válasz, because I am in love. mert szerelmes vagyok. Nobody says because I love. Nem nagyon kaptam olyan választ, hogy azért, mert szeretem. Being in love is a condition that lasts only between 2 months and 2 years. That's very strict. In UK. That's what, Tehát a szerelemben lenni, az hát általában azt mondja, hogy mondtam neki, hogy ez nem pontosan így van mindig. 2 hónaptól 2 évig addig tart a szerelem. Mondtam, hogy mindenkinél ez más. Ugye? a man is in love with a woman. A férfi mondjuk szerelmes a hölgyre. They get married, Összeházasodnak, sometime later, majd aztán egy idővel. this feeling in the top of the stomach Ez a pillangos érzés itt a hasikóba goes away. ez elmúlik. One day, the man looks at the legs of the secretary and he says, The legs. legs? Yeah, okay, go ahead. And he says, oh, she has beautiful legs. Aztán egy nap aztán a férfi ránéz a titkárnő lábára, és azt mondja, milyen szép lábai vannak. Because this feeling is gone, Ez a pillangó, ez elmúlt. he wants to have this feeling again. És vágyik újra erre a érzésre, hogy itt elmenjen el. Now with a different person. Egy másik személy viszont. If this relationship develops here, after some time, this feeling goes away again. If the relationship, the new relationship, És hogyha ez az új kapcsolat is established, tehát megtörtént, vagy megvan ez az új kapcsolat, this feeling is there again, újra létrejön ez a pillangó érzés, for after some time, de egy idő eltűnik szép lassan. this goes one time, 2 times, Ez 3 times. időről időre ez így fog folytatódni, másodszor, harmadszor. Sometimes, in one of these 5 relationships, there is a child. És néha bizony ilyen kapcsolatok létrejött alkalmával ott van a gyerek. Now the man is married and has a child with another woman. És akkor ott van a férj, és született egy másik kapcsolatban egy másik gyerek. Egy másik kapcsolatban egy gyerek. And there is something very important.
Jealous. jealousy. In the marriage, because there is no true love. The Eiffel Group is if there is no true love. Yes. Aztán létrejöhet egy úgynevezett féltékenység, ami akkor lép fel, amikor nincs igazi szeretet. A man says, Egy férfi azt mondja, if I marry this girl, ha elveszem azt a hölgyet, I will be the happiest man in the world. én leszek a legboldogabb ember a földön. Or the woman says, if I marry this man, Yes, I I will also be the say. happiest woman. Nő is azt mondja, hogy ha hozzámegyek ez a sráchoz, a legboldogabb nő leszek. They should say, if I marry this woman, I will make her the happiest woman. Rosszul szól a mondat, azt kellene mondani a férfinak, hogy ha én elveszem ezt a nőt, akkor én őt a legboldogabb asszonyát teszem a földön. When the man wants to make her very happy, and the woman wants to make him very happy, És hogyha ez a this kölcsönös, is love. ha ez a kölcsönös szerelem, szeretet egymás veszi célba, egymásnak akar jót, és egymást akarja a legboldogabbá tenni, akkor szeretet van ebben a kapcsolatban. I love my wife. I was in love with my wife Szerelmes at the volt. beginning. Az elején szerelmes voltam a feleségemben. We had a very good years together. Nagyon szép éveink voltak együtt. But then I started to have other interests, Majd aztán elkezdtem más irányba is érdeklődni. and I neglected the relationship with my wife. És elkezdtem hanyagolni a feleségemmel való kapcsolatomat. I was in business, Üzlet, making a lot of money. egy csomó pénzt csináltam, My God became the money, és Istenemmé kezdett válni a pénz, and I would do everything for money. és mindent ezért a pénzért tettem. I had a very good excuse. És nagyon jó kifogásom is volt. I'm doing all of this for my family. Én mindezt a családomért csinálom. It was a lie. Hazugság volt. I was doing it to have money. Hiszen azért volt az egész, hogy pénzem legyen. My family did not need that much money. És nem is volt igénye és szüksége a családomnak arra a pénzre. My family did not want all this money. A családom nem is akarta ezt a pénzt. So our problems began at home. És itt kezdődtek otthon a problémáink. I did not want to be like my father. Nem akartam olyanná válni, mint édesapám. Always in the inferior. Állandó veszekedésben lenni. So I did not want to scream at home. Nem akartam üvölteni ott. I said to myself, I am an educated person. Azt mondtam magamnak, én egy tanult ember vagyok. So I did not want to scream. Nem akarok üvölteni. So I went to the other extreme and I did not speak to my wife. És átestem a ló másik oldalára, elkezdtem csöndes lenni. Hallottam. 3 months, 6 months, 3-6 hónap. I would not speak one word to her. Volt olyan időszak így 3-6 hónap, hogy nem is szóltam a feleségem. Sometimes I would speak to her because of circumstances, but 2 hours later I would be upset again. I would not speak Volt to olyan, her. hogy valamilyen oknál fogva szóltam hozzá, de aztán jöttek úgy a körülmények, hogy aztán ismét hallgatni kezdtem, és nem szóltam hozzá. If I make a calculation, how many hours in a year I will speak to my wife, it was about 6 hours per year. Hát, hogyha így egy ilyen kalkulációt kellett volna felállítanom az éves beszélgetéseinket illetően, akkor 6 óránál több nem lett volna az éves kommunikáció a feleségemmel. My wife suffered very much. A feleségem ettől nagyon szenvedett. One day she said to me, scream at me, hit me,
do what you like, but please talk to me. Egy napon azt mondta a feleségem, üvölts velem, verjél meg, csak kérlek szólj hozzá. I did not marry you to be alone. Mentem hozzá, és nem azért, hogy egyedül éljek továbbra is. I want to be part of your life. És része szeretnék lenni a te életed. And I look at her and I said, És ránéztem, you are crazy. ránéztem, és azt mondta neki, te hülye vagy. And I turned around Megfordultam, and I leave the house. és elhagytam a házat. She would prepare breakfast for me in the morning. És elkészítette a reggelit reggelente nekem. My pride would not allow me to accept anything that came from her. És ott olyan, hogy a büszkeségem nem engedte meg, hogy bármit is elfogadjak tőle, amit az ő kezéből kaptam. So I left the house and I went to find breakfast somewhere else. Elhagytam a házat reggeli nélkül, és valahol megreggeliztem. My daughter said to me one day, A lányom egy szép napon azt mondta nekem, this is no life. ez az élet nem élet. This is no family. Ez a család nem család, I will leave the house. és én elhagyom a szülői házat. I look at her Ránéztem, and I said, look, azt mondta neki, figyelj ide, if you believe you find something better outside of this house, leave. ha úgy gondolod, hogy te valami jobbat találsz az otthonnál, akkor tudod mit? El lehet menni. I will leave, she said. Azt mondta, én el is megyek. 2 weeks later, 2 hétre rá my wife came to me a feleségem odajött hozzám, and she asked me, she said, I don't know if you are ready to see our daughter leave the house at 16 years of age. Tehát odajött hozzám a feleségem, és a következőt mondta. Ha te kész vagy arra, hogy végignézd azt, hogy a lányod 16 évesen elhagyja a házat, a szülőházat, She said, I am not ready for that. akkor ember, de én nem vagyok kész erre, hogy végignézem. If our daughter leaves the house, Ha a gyerek elhagyja a házat, I leave the house with her and I leave you. elhagylak téged, és én is elmegyek a gyerekkel. And I said to her, the same thing that I said to our daughter is good for you. Azt mondtam neki, figyelj rá, rád is vonatkozik, amit a gyereknek az előbb mondtam. If you believe you find something better somewhere else, És ha úgy gondolod, ha találsz valami jobbat máshol, I akkor don't menj need itt. you, Nincs rátok szükség. I don't need her, I don't need anybody. Senkire nincs szükségem. Our family was destroyed. A családunk romokba evert. I made them suffer very much. És nagyon sok szenvedést okoztam neki. I was always right and they were always wrong. És mindig igazam volt, és ő nekik sose volt igazuk. I had the last word and I had the first word. Az enyém volt az első szó, és az enyém volt az utolsó szó. In the house, nobody would speak if I did not allow. És a házban senki nem szólalt meg, ha én nem adtam neki szót. I was a dictator. Diktátor voltam. One day, Egy szép nap. after I became a Christian, Miután már keresztény voltam, I found a place in the Bible that that showed me at the beginning of the Bible, chapter 1, verse 1 or 2. Moses? No, Genesis. Yeah, Genesis, I mean, yeah. Tehát
találtam a Szentírásban, a Teremtés könyvében, az első fejezetben, It says, azt mondja, at the beginning, kezdetben the world was empty and in disorder. és a világ az üres volt, és rendetlenség volt a világban. Hát tohuva bohu, tehát egy. And the Spirit of God was moving above the water. És az Isten szelleme lebegett a vizek felett. And God said, És Isten azt mondta, let there be light. és Isten azt mondta, legyen világosság. When I read this, És amikor olvastam ezt, I felt that this was not only the story of how God made the world. Amikor olvastam ezt, akkor úgy éreztem, hogy ez nem csak a világra vonatkozik, a világ teremtésére. I felt that Úgy éreztem, hogy God was talking to me. úgy éreztem, hogy Isten nekem beszél. At the beginning, Kezdetben my life was empty. az életem üres volt, And, és tohuva bohu volt az életemben, tehát kavarodás, and when God rendetlenség. and when God said, let there be light, És mikor Isten azt mondta, hogy és legyen világosság, I felt that the light of God was shining upon me. akkor úgy hittem, úgy éreztem, hogy Isten világossága beragyogta az életemet, bevilágított. And I saw myself for the first time the way that I was. És életemben először láttam magamat olyannak, akik tulajdonképpen voltak. And I did not like what I saw. Egyáltalán nem örültem annak, amit láttam. I saw the only person that I was. Láttam azt az utálatos pofát, aki voltam. And I cried out to God, És felkiáltottam Istenhez. please change me. Uram, változtass meg. And God did that. És Isten megtette. I found in the Bible where it says, Megtaláltam az igébe azt is. I will take the heart of a stone out, És kiveszem belőlük a kőszívet, mondja Isten, and I will put a heart of flesh. és azt mondja az igen, hogy és hússzívet teszek belé. And I will put my spirit in him. És beléjük helyezem a szellememet. And then they will obey my command. És akkor ők engedelmeskedni fognak a parancsolataimnak. This was the first open heart surgery. Ez volt az első szívműtét, nyitott szívműtét. God changed my heart. Isten kicserélte a szívemet. It was a heart of stone. Mert az egy kőszív volt. I could see the person that I was supposed to love the most be hurting, and he did not move. I could see the person that I was supposed to love the most hurting, and he did not bother me. I could see her in Yeah, pain. it's about her. Yes, I could see her in pain, but I did not care. Tehát láttam azt, akit a legjobban keretem, azt szerettem szenvedni, és engem nem érdekel. Idegen vagyok. I pray Imádkoztam. all these marriages with such a situation A házasságok, amelyek that hasonlóak. God will take the heart of the stone out of the man, Hogy vegye ki a and that he férfinak a will give him a heart of flesh. kőszívét, és potolja egy húsz szívvel. This is why we need to read the Bible. Ezért fontos, hogy olvassuk az igét. The Bible says that the word of God is like a double-edged sword. Az ige azt mondja magáról, az Isten beszédéről, hogy olyan, mint egy kétélű, éles
alive and effective. És hogy az ige az élő és ható. That it cuts Hatékony és and separates the soul élesen elválasztja a lelket a szellemtől, az érzelmeket a szellemtől. If I know this, És ha tudom ezt, I can say to God, God, why is your word not effective in my life? és ha én ezt tudom, akkor megkezdhetem az Istentől, hogy Uram, miért nem hatékony a Te igéd az én életemre? I have to make the word of God effective and live in my life. Nekem kell effektívé tenni, hatóvá tenni az Isten igét az én életemre vonatkozólag. And the way to do it is when I know the scriptures and when I believe in what God says. Ez pedig úgy van, hogy én ismerem az Istennek az igéjét, hogy mit mond, és hiszek abban annak. After I came to Jesus, Miután Jézushoz jöttem, after He changed my heart, és miután ő megváltoztatta a szívemet, I understood that many things in the Christian life have to do with a decision. akkor rájöttem arra, hogy sok-sok dolog a keresztény életben a döntésektől függ, a mi döntéseinktől függ. I made a decision that I would be a happy person. És el is döntöttem, hoztam egy döntést, hogy én egy boldog ember akarok lenni. It would not matter what problems came to my life, És hogy nem érdekes, hogy milyen problémák is fognak jönni az életembe, I would still be a happy person. én egy boldog ember leszek. But sometime later, De némi idő ezután I found out that I could not person happy. I had an unhappy wife with me. nem lehetek soha boldog ember, hiába akarok, ha mellettem egy boldogtalan asszony van. So I made a decision. Úgyhogy hoztam egy döntést. Lord, Uram, in the name of Jesus, Jézus nevében today ma I make a decision döntöm, to make my wife a happy woman. hogy én boldoggá teszem a feleségemet. And a process started. És elindult egy folyamat. I wanted to please her. És örömet akartam neki szerezni. I wanted to give her the circumstances so that she would begin to be a happy person. És olyan körülményeket akartam teremteni, olyan körülményeket be akartam hozni, hogy váljon egy boldog asszonnyá. But in order for me to do that, És I ezt had to megtegyem, die. hogy ezt meg tudjam tenni, nekem meg kellett halnom. It could no longer continue being what I wanted. It had to be what she wanted. Tehát abba kellett, hogy maradjon az a tendencia, hogy mindig az van, amit én akarok, hanem az is, amit ő akar. The day that I knew that the miracle had taken place, Az a nap, amikor tudtam, hogy megtörtént a csoda, was the day that I realized that my joy was to make her happy, and her joy was to make me happy. that was the day of the miracle. That I found out about the miracle. That I knew You found out, that amire rájöttem, hogy ennek a csodának a titka, az eszenciája az, hogy ő engem akar boldoggá tenni, és én meg őt akarok boldoggá tenni. oh, this is a process. De ez egy folyamat. We have to go through many different situations. És sok-sok nehéz, bonyolult szituációkon kellett keresztül menni. I never knew why my wife remained with me after so much hard time. És nem tudtam, hogy hogyan bírta ki, vagy hogyan maradt meg mellettem a feleségem ilyen idők után is még. Ennyi minden után. We
had been married about 28 years. 28 évvel ezelőtt házasodtunk, 28. One day, Egy napon she made a decision to leave me hozott egy döntést, hogy el fog hagyni. because she could no longer stand living with me. Nem bírt már velem ki. I did not know she was going to leave me. És nem tudtam, hogy el fog hagyni. Her plan was that we go to sleep at night. Az ő terve a következő volt, lefekszünk este, In the morning she would get up very early hogy hajnalban nagyon-nagyon korán föl kell, so that when I get up, she would no longer be in the house. hogy amire én fölébredek, addig ő már elhagyta a házat. The night before, we went to a meeting, És az ezt megelőző este mi elmentünk egy találkozóra. and there was a man of God speaking in that meeting. Istennek egy embere beszélt ott, azon a találkozón. And the man started to describe exactly the bad situation between my wife and I. És az ember pontosan arról a borzalmas szituációról, körülményekről beszélt, ami a feleségem és közöttem fennáll. And the man, and suddenly, for me, it was not like if the man was speaking, it was like if I was listening to God speaking. Nem úgy volt, hogy a számomra nem úgy jött le ez a dolog, hogy az az ember itt előadást tart, hogy beszél valamiről, hanem úgy vettem, hogy Isten szól személyesen én hozzám most. And what I heard was, És amit hallottam, a következő volt. I am not happy with you. Nem vagyok boldog veled kapcsolatban. You pray, Imádkozol, and you think that your prayers do not come to me. és azt hiszed, hogy a te imádságaid eljutnak hozzám. They come to me, Eljutnak, but you don't receive answers de nem kapsz választ azokra. because I am not happy with you. Mert nem örvendezek benned. You don't know with whom you are married. Ugyanis nem tudod, hogy kivel vagy összeházasodva. You are married with a princess. Nevezetesen te egy hercegnővel vagy összeházasodva, You are married with the daughter of the king. mégpedig a királynak a lányával, Which makes her be a princess. és ezt teszi őt hercegnővé. You are not treating my daughter the way I want you to treat her. Nem úgy kezeled a lányomat, ahogy én szeretném. And your father-in-law is not happy. És az apósod egyáltalán nem örül ennek. And he said, ask her to forgive you. És egyébként pedig kérjétől a bocsánatot. I turned around to my wife. Oda fordultam a feleségemhez, I wanted to ask her for forgiveness, és bocsánatot akartam kérni tőle érte, and I could not speak. és nem tudtam egy hangot se kitolni. I started to cry. Elkezdtem sírni. And I cried, and I cried, and I És csak sírtam, és sírtam, és sírtam. Sometimes I tried to speak, and I could not speak. És néha megpróbáltam, hogy beszélek is, de nem tudtam beszélni. After a long time crying, És egy hosszú sírás követően I was able to come out with a word, and I said, please forgive me all that I have done to you. És egy hosszú sírás követően végre ki tudtam mondani, hogy bocsáss meg mindazért, amit tettem vele. She started to cry. Ő is elkezdett sírni, She forgave me. és ő megbocsánt. Some things very strange happened. Valami nagyon érdekes dolog történt. This was like we had the opportunity for a new beginning in our marriage. Úgy nézett ki, hogy egy új lehetőséget kaptunk, hogy egy lehetőséget kaptunk meg ő házasságban. The next day she did not
következő hajnalban nem hagyott el engem. I want to ask her to share with you about that particular experience. Szeretném, ha ő most megosztaná veletek azt, hogy milyen élménye volt ez, hogy élte ő ezt át. Hispánico, most spanyolból. Akkor nem hallottuk most sem. Yes, okay. It has been, 28 years that I have married him. 28 éve mentem hozzá. I cannot tell you that my marriage was so terrible because I suffered. He's silent. He didn't speak to me. He would not accept my meal. Tehát nem tudom elmondani, de borzalmas volt. Nem fogadta az ételemet, amit készítettem neki, a hallgatását, a viselkedését, a hozzáállását, nagyon nem tudtam. And my children would go, we hear his car coming, Amikor meghallottuk, hogy jön a kocsia haza, and then we would go to bed azonnal bebújtunk az ágyba, and pretend that we were asleep mutatván, hogy már alszunk, because we did not want to see him. mert nem is akartuk látni. In the morning, Reggel, we would wake up real early, nagyon korán keltünk, get ready, and leave the house elkészültünk és elmentünk a házból. because we didn't want to see him. Nem akartuk látni őt. He was an excellent provider. Egy nagyon-nagyon-nagyon kiváló támogató volt, egy gondoskodó, gondolom a család is. But my children and I, we didn't want his money. De a gyerekekkel én nem a pénzére vágytunk. We didn't want the goods, Nem akartuk a vagyont, but we wanted him to be a father, to be a husband, hanem a férjet, az édesapára to vágytunk. give us his time, to give us his time. Hogy adja nekünk az ő idejét. But he was always busy, De ő mindig elfoglalt volt. working, making money, Pénzt keresni, dolgozni. and his family was the last. És a családja volt az utolsó. It didn't matter. We had many companies, Nem volt lényeg, de sok but cégünk volt. the most important company, that was the family, he didn't care. De a legfontosabb vállalkozás a család lett volna, és azzal nem törődött. So I suffered in silence. Én némán szenvedtem. My children asked me, why you don't leave him? És a gyerekek azt kérdezték tőlem, miért nem hagyod el? But somehow in my heart, I knew I had to remain with him. Nem tudom, de az volt a szívemben, hogy együtt kell maradjak vele. I cannot tell you the psychological hurt that I had also in my heart. Nem tudom nektek elmondani azt a pszichés sebet, azt a pszichés sebet, ami bennem volt. Nem tudom kifejezni. When I started to see the change in him, because he had accepted Jesus in his heart, Amikor láttam, amikor elkezdődött, tehát amikor befogadta Jézust a szívébe, és elkezdődött ez a változás, but still it was very difficult for me to believe. volt egy nagyon nehéz, hogy ezt egyáltalán elhiggyem, hogy ez elindult most. When in that meeting, when he was crying, Azon az ominózus találkozón, ahol ő sírt, because I have never seen him cry. ugyanis Never. én soha nem láttam őt sírni. Soha. Never. So I was so hurt. I did not want to forgive him. És annyira meg voltam sérülve, hogy egyáltalán nem akartam megbocsájtani neki. And I couldn't. I didn't want to and I could not. forgive Nem him. tudtam, és nem is akartam. Too many years of suffering. És ez túl hosszú volt a szenvedés ahhoz. And I had already prepared my passport
már előkészítettem az útlevelemet is, to leave the following day. hogy azon a következő napon elhagyom őt. But something happened. I heard a voice and said, forgive me. És valami nagyon, hallottam egy hangot, és ez a hang azt mondta, hogy bocsáss meg neki. I look, nobody's telling me this. És nézek körül, hát onnan senki se szól hozzá. The third time, I hear the voice, forgive him and forget. És harmadszor is hallottam egy hangot, ami azt mondta, hogy bocsáss meg neki, és felejts. I felt like somebody pushed me out of my seat. Mintha valaki föltolt volna a székemből. And I turned around, És mintha valaki fölnyomott volna, és odafordultam hozzá, I was crying, és sírtam, but I told him, és mondtam neki, hogy but the word is not mine. de a szavak talán nem is az enyémek volt. I said, I forgive you, Én mondtam neki, hogy én megbocsátom and I neked, forget és elfelejtem. so many years Annyi év of suffering, szenvedései. and I will never remember this. És nem fogok rá emlékezni soha. I said, God bless you, Isten áldjon meg, and I hugged him. és megöleltem. I never remember now És nem is emlékezem rá. the thing he made Mindaz, amit csinált. to hurt me. Amiben megbánt. Because I live in the same house, Mivel, hogy ugyanabban a házban lakunk még, have so many bad memories. ahol ugye ott sok negatív emlék volt, But I never think of them de nem gondolok rá, nem emlékezek rá. because God erased from my mind Mert Isten and from my kitörölte heart az emlékezetemről és a szívemből all ezeket. the pain and all the bad memories. És ezeket a rossz emlékeket. Only God can make it. Csak is Isten tudja megtenni ezt. Now we are married 42 years. 42. Most arra 42 éves házasok vagyunk, And I cannot believe all these things happen. el se tudom hinni, hogy mindez megtörtént. Now I have the marriage Most abban a házasságban élek, that God wanted me to have. amit Isten tervezett nekem, amit Isten akart nekem. My children A gyermekeim pedig and the four of us mind négyen the best friends, a legjobb barátok vagyunk. and we talk almost every day by phone. És minden nap szinte rendszeresen beszélgetünk velük. My son said, I do believe there is a God because my father was changed from night to day. Azt mondta a fiunk, hogy most már elhiszem, hogy van Isten, mert az én édesapám egyik éjszakáról a másik napra megváltozott. Only God can make it. Mert ezt csak Isten tudja megtenni. And it was a real miracle. És ez egy valóságos csoda. This is the power of God. Ez az Isten hatalma. Only He can do that. Ez csak is Isten tudja megtenni. And this is not only for the two of us, És ez nem csak kettőnkre igaz, it's for everybody. ez mindenkire igaz. There are very many families that are in the same bad condition. Nagyon-nagyon sok család jár ugyanebben a cipőbe, ilyen rossz körülmények között, amiben mi voltunk. We only need to believe. Mindenkinek arra van szükség, hogy higgyen. The word believe. The Bible says, so loved God the world that He gave His only begotten Son, so
so that all of those who believe in him are not lost, but receive eternal life. A hit illetően Isten úgy szerette a világot, hogy az ő egyszerű fiát adta érte, hogy aki hisz ő benne, az el ne vesszen, hanem örök élete legyen. So long word, how is that? How is so long God the world? Hogyan? Mi az, hogy annyira szerette, olyannyira szerette a világot. There is another step to this. Jesus is only begotten Son came. And we can say, so loved Jesus the world that he gave his life so that all those who believe in him do not perish but have eternal life. Úgy is mondhatjuk behelyettesítve, hogy Jézus úgy szerette a világot, hogy az ő életét adta érte, hogy mindazok, akik hisznek ő benne, azok el ne vesszenek, hanem örök életüket. Tehát be lehet helyettesíteni. How are the unbelievers going to believe in Jesus in order not to perish but to have eternal life? How will the unbelievers Hogyan fognak a hitetlenek believe in Jesus hogyan fognak a hitetlenek hinni Jézus Krisztusban, that they will not perish but úgy, receive eternal life? hogy ők ne kározzanak el, ne szenvedjenek, hanem örök életük legyen. You know, before I was a Christian, Mielőtt én keresztény lettem volna. and I heard many things about Jesus and Christianity. Csomó dolgot Jézusról, meg kereszténységről. And I asked myself, Kezdtem magamtól. what does Jesus have to offer me? Mit tud nekem Jézus kínálni? I have money, I have this, I Van have that. pénzem, ez is megvan már, az is megvan nekem, minek? The only thing that I understood that Jesus could give me was eternal life. Egyedül dolog, amit fel tudott ajánlani nekem, az örök élet volt. For eternal life, I would receive only after I die. De az örök életet csak akkor fogom majd elnyerni, ha meghalok. So this was not attractive for me. Ez egyáltalán nem volt a számomra kívánatos dolog. If all I receive is eternal life and I have to die, I don't like it. Ahhoz legyen, hogy örök életem legyen, meghalljak. Until one day, Mindaddig I found in the egy Bible napon meg nem találtam. that it says, and what is eternal life? És mi az örök élet? Eternal life is Az örök élet, to know God hogy megismerni Istent, and His only Son, Jesus. és az ő egyszülött fiát, Jézus. That means eternal life begins here. Az örök élet már itt kezdődik el. The Hölle begins here. A pokol is itt kezdődik már el. Sometimes our life here is so bad that it is like being in the haze. Néha az élet olyan borzalmas, hogy az embernek úgy tűnik, hogy mint a pokolban lenne. But when we have Jesus, our life here is wonderful. De hogyha Jézus van a szívünkben, akkor az az élet, amit itt élünk, az csodálatos már, akkor is. I like eternal life here already. Szeretem az örök életet, ami már elkezdődik itt nekem. It is wonderful. Csodálatos. It's not that I don't have problems. Nem azt jelenti, hogy már nincs problémám, vagy nem lenne. But the problems are not my problems. De az én problémám, az nem az én problémáim. When I see a problem coming to Majd me, látom a problémát jönni felém, I move away. Let's go. félre mozdulok, hogy hadd menjen el. No, really, I found out. Sometimes
Rájöttem, hogy I did not have to do anything. I get up in the morning and I have problems already. nem is kell semmit csinálnom ahhoz, hogy problémám legyen. Felkelek reggel, és van ott a probléma. And then És akkor during the morning I have one more problem, another problem. aztán, hogy jön a tovább, aztán megint egy probléma jön, meg megint egy probléma jön. And my life gets complicated. És elkezd bekomplikálódni az élet. But when I understood this, and the problem comes, behind the problem I see the miracles coming too. Amikor felfogtam, és úgy veszem, hogy mindig úgy nézek a problémára, hogy a probléma mögött ott van a megoldás. Az egy csoda. Jön a probléma mögött mindig a megoldás. Egy csodája. If I appropriate myself of the problem, I receive more problems. Hát ha rácuppanok a problémára, akkor bevorzok még több problémát. Magyarul, hát úgy érthető talán. If I bring the problem to Problémáimat God, oda teszem Isten elé, átadom Istennek. one day the devil gets tired of taking the problem because he knows I don't pay attention to the problem. Egy idő után befárad az ördög, azt azt mondja, nem tudod többet. Mert ha én az Isten kezébe leteszem, átpasszolom, vagy hogy mondjam, a problémát, akkor az ördög hiába küldi, mert látja, hogy mindig be van passzolva az Istennek. Belefárad a küldözgetésbe. Adja Isten. My God is bigger than the problem. Az én Istenem nagyobb a problémánál, hatalmasabb. The Son of God made me free. Mert az ő fia, Isten fia szabaddá tett engem. Okay, but I still have a wife or a husband who is very hard. Like, De hogyha ma még, ugye, nekem még ugyanakkor még megvan a feleségem, aki még mindig kemény. Vagy a férjem, ugye a másik esetben. Aki kemény. what do I do? Mit tegyek? I have a man, Van egy férjem, okay, ebben az esetben. he's very hard, Nagyon kemény. he does things that hurt me, Adod? he does things that hurt me, he does things. Ja, he does things, ja. Tehát olyan dolgokat tesz, amik megint megsértenek, meg bántanak. What do I do? Mit tegyek? Only thing to do is to do according to the word of God. Az egyedül helyes dolog, amit tettek, az, hogy azt cselekszem, az Isten igének megfelelően cselekszem. There could be a problem with lawyers. Lehetséges egy probléma az ügyvédeket illetően, jogászokat illetően. Very expensive. Drága dolog. Nagyon. One time I was in a situation Egyszer egy olyan helyzetben voltam, where I had legal problems. jogi problémáim merültek fel, I had no money to pay for the lawyer, és nem volt pénzem, hogy kifizessem az ügyvédet. and I had to pray. És elkezdtem imádkozni. And I opened the Bible, Nyitottam a Bibliát és olvastam, and it said, "You have a lawyer in Jesus Christ." és no, Jesus Christ hogy Jézus Krisztus a te jogi képviselő. is our lawyer. Ő a mi ügyvéd. Hát ezt nem ismerem az ügyvéd. I don't know where. I would have to. Hát ezt Ja, ja, ja. Jó, de én találom. Hogy most nem nézzék be. Intercessor. Yeah, intercessor, but he's also a lawyer. Van egy ilyen jogi képviselő, tehát képvisel minket. Hát közben jár, na hát én is közben jár. Oké, alright. I pray to God. Imádkoztam Istenhez. God, you know my circumstance. Uram, te tudod az én körülményeimet. I need a lawyer. Szükségem van egy ügyvédre. I don't have money to pay. De nincs pénzem, hogy kifizessem azt. But in this moment, I appoint you my lawyer. De ebben a pillanatban, Uram, felfogadlak téged, és kinevezlek téged az én ügyvédemnek. Please defend me. Kérlek, őrizd, védd meg.
18 days later, 18 napra erre the court set me free. a bíróság felmentett. You see, this lawyer has never lost a case. Mert ez az ügyvéd soha nem vesztett ügyet. And he will never lose a case. És nem is fog. Because his father is a judge. Mert az apja a bíró. Mert az édesapja a bíró. It is true. Ez igaz, bocs. Yes. Csak nincs szükség a protekcióra, mert ő az igazságot képviseli. Yes, but he is always to decide the truth. Say the same time. His father is the judge. But you know, sometimes I found out, De rájöttem, hogy sometimes néha it does not matter if we are right or if we are wrong. néha egyáltalán nem számít érdekes módon, hogy te igazunk vagy nem. He sees our heart. Ugyanis ő a mi szívünkbe néz, a mi szívünk állapotát nézi. If he promised us something, he will deliver. És ha ő valamit megígér, az be is borítja. Later today we are going to pray for this situation. Yes. És az alkalmat követően imádkozni fogunk elérni a helyzetére. There are very strange things in this Christian life. Nagyon-nagyon érdekes dolgok vannak ebben a keresztény életben. After our family had been restored, És miután a családunk újraépült, we megújult, started to have many problems with our daughter. Tehát a megújulást követően elkezdtek rengeteg problémák lenni a kislányunkkal, a lányunkkal akkor. Many ugly problems. Borzalmas nehézségek, problémák merültek. We were praying, my wife and I were praying to God, És imádkoztunk a feleségemmel együtt. and the answer that we got was love her. Egy válasz jött mindkettőnknek. Szeressétek őt. All the time, love her. She did something else. Végig azért, hogy szeresd őt. She did something else worse than before. Aztán jött egy olyan dolog, ami mindennél rosszabb volt, mint amit eddig csinált. But God said, love her. És az Isten azt mondta, szeressétek. I understood the meaning of the word mercy, the mercy of God. Aztán megértettem azt a szót Isten szótárából, hogy kegyelem. The mercy of God Az Isten is kegyelme, when He gives us things that we do not deserve. Things that it goes back to believing in Him. It goes back to believing in Him, trusting Him, back to believing in Him, trusting Him, hinni benne, megbízni benne, being thankful. hálásnak lenni, hálaadással lenni felé. My wife and I found a word that is very powerful. Találtunk egy igét, ami nagyon erős, hatalmas. Contentment. Contentment. Content az tartalom. Contentment, tartalmas. Contentment means to be grateful to God. Hálásnak. Thank you. To be grateful to God. Grateful, yeah, Any it's circumstance. alright, I get it. In any Hát circumstance. hálásnak lenni. I get a problem, Van egy but probléma, I'm grateful to God. hálás vagyok érte Istennek. If I receive a problem, Amikor jön egy probléma felém, and if I believe that God is in control, és hogyha hiszem azt, hogy Isten kontrollban van, tehát uralkodik a helyzeten, ura a helyzetnek, minden helyzetnek, He allows this problem to take place in my life.
és ő megengedte, hogy megtörténjék ez a probléma az én életemben, akkor for a purpose. annak célja van. Vagy azzal célja van. My wife and I developed a habit, always, every day, many times in the day, thank you God. Thank you God. I'm happy with you God. Kifejlesztettünk valamit, egy szokást, hogy a napjában többször is csak azt mondjuk Istennek, hogy köszönjük Isten, megköszönjük neked ezt. The Bible says, even if the cows don't give you any milk, even if the trees don't give you any fruit, hogyha a tehén nem ad tejet, vagy a fa nem hoz gyümölcsöt, akkor is hálát adunk. I will continue to praise my God. Dacára annak én folytatom, és dicsőítem az én atyámat, Istenemet. The process. It is a process. Ez egy folyamat. Do you have questions? Van kérdés? Azon gondolkodom, hogy holnap mondjam, vagy ma? Aranyos vagy. Adtunk a címet ennek a hétvégének, ugye? A krízis helyzetek kezelése. És elhangzott egy mondat a mai napnak az elején. Minden megoldás. Megtennéd, hogy ezért megfordítasz? You allow it? Only very short. Okay. Maradhatsz, hogy toljad neki nyugodtan. Persze, van szép, hogy tehát lehet, hogy furcsa, hogy még a mai napon, a holnap valószínűleg több el fog hangzani a krízis illetve, de nincs olyan krízis helyzet, amiről Isten ne tudna, és ha Isten egy most azért kapcsolatok be, mert most hangzott el egy utalás. Nincs olyan krízis helyzet, ami Isten tudta nélkül történne meg, teljesen mindegy a nemzeteket illetően, a világot illetően, vagy az én egyéni életemet illetően. Ha én azt mondom, hogy hívő ember vagyok, az nem arról szól, hogy én elhiszem, hogy van Isten. Mert akkor még nem csináltam semmit. Akkor körülbelül legszinten vagyok az ördöggel, mert ő is hiszi, hogy van, sőt, színről színre látja. Látta? Hogy? De. Ha én bízom Istenben, akkor a krízis helyzetek megoldása lehet, hogy időt vesz igénybe, de egy processz, ahogy ő szoktam mondani, ez egy folyamat, ami nem biztos, hogy egy csapásra meg fog oldódni. Most a te életedre vonatkozó, ez egy krízis helyzet. Krízis helyzetek lehetnek gazdasági életben, bármilyen területen. Ugye volt ez a világgazdasági krízis. Elmondanám nektek, hogy nekem a világgazdasági válságban minden üzlethelyiségem ki volt adva. Most van 2 üres. Most nincs krízis, Magyarország panompuma lett, tép, mint az állat. Tehát ezek nem függnek, mi nem függünk a fizikai dolgoktól. Egyes egyedül én csak Istentől függ. Ha ezt megtanulom felfogni, sokkal kevesebbet fogok lázadni. Mondjátok nyugodtan, ha valakinek van reakciója, nyugodtan is lehet speech-et. Hogy?
azt, hogy én nem függök senki mástól. Nem függök a feleségemtől, a munkahelyem, senkitől nem függök, én egyedül a mennyei édes apámtól függök, akkor jóval le fog csökkenni az én appellátám, az én panaszom, meg fog változni egyáltalán az attitűdöm. Kihez? Hát elmondanám nektek, hogy az egész világhoz. A feleségemhez, a gyerekeimhez, a vállófélbe lévő férjemhez, a barátomhoz, az ellenségemhez, mindenkihez. Állatilag be voltam rágva erre az egész menekült helyzetre. Mert ugye végignézzük, hogy nekem is van 2 lányom, olvasom naponta a hodiséjákon, hogy olvasom, hogy megerőszakolták a gyerekem, most nekem van 2 gyönyörű lányom. Ugye az embernek a fantáziája. Krízis helyzet van. Mit csinálnak? Törvényt sértenek, meggyalázzák a keresztény embereket, itt egyébként itt Európában. És az embernek miközben olvassa a híreket, még akkor is, ha igaz, meg akkor is, ha nem igaz, kinyílik a bicska a szemébe, meg a kezébe is. A szemébe, meg a kezébe is, mert ha a szemmel lehetne ölni, akkor ölne az ember. Én magamról beszélek, nem rólatok. Szeretnék valamit mondani. Jézus szerette a krízis helyzeteket. És szerette a vallási fanatikusokat is, és szerette a rabló gyilkosokat is. Hogy hogyan? Hát, az előbb beszélt róla a barátunk, hogy a szeretet, az nem kedvelés, a szeretet, az igazi szeretet. És az igazi szeretet el tudja választani a tettet cselekvőt a tettestől. Ez a legnehezebb dolog a világon. Elválasztani a cselekvőt a cselekedettől. Elválasztani a férjedet, amiket tett veled. Nagyon nehéz elvonatkoztatni. Ha ezt nem tudta volna Jézus megtenni, nem tudott volna imádkozni az őt átszögelékért, ahol fröccsögött a vér a kezéből, éppen azokért imádkozott, nem tudta volna elfogadni a rablógyilkost a jobb oldalán, és megígérni neki az örök életet. Ja, a fanatikusokról pedig annyit. Engedjétek meg, hogy bemutassam nektek Tarzusi Sault. Tarzusi Sault hívták. Ki volt ő? Vallási, fanatikus, gyilkos. Kiket gyilkolt? Ja, nem fejezte őket le, hanem mit csináltak akkoriban? Megkövezték őket. Éppen ment egy ilyen kivégzéshez, hogy ott dörzsöljön, mert egyet értett velük, az van megírva róla. És Isten kinéz magának egy vallási fanatikus. Ez egy rohadt krízis helyzet, mikor itt naponta levágnak nem tudom hány keresztény. Aki semleges tud maradni ebben, hát én irigyben megvan. Meg nyílik a bicska a zsebemben. A kezemben, a szememben, a zsebemben, meg minden. És akkor Isten azt mondja nekem, és az egyik reggel elfigyelj. Krízis helyzet. Hogyan kezelem? Maximálisan. Most mi történik? Hát ez egy őrület, ami történik most itt. Egy őrület. El tudjuk azt hinni, hogy ebben a világegyetemben egy száraz falevél nem hullhat le az Isten tudta nélkül. Ha ezt el tudjuk hinni, akkor, és ez egy autogén tréning, nekem is, nekem. Amikor gyomorba vágnak, akkor én azt úgy veszem, hogy Fater megengedte azt, hogy meggyógyozzanak a kicsik, hogy helyre jöjjek tartásilag is. Bocsánat, lehet, hogy triviálisan fejezem ki magamat. Válságmenedzsment mindegyik. Az is. A válságot kezelni kell tudni. És a Roger azt mondta, hogy hát ezt rá kell bízni. És ez egy processz, ez egy folyamat. És ez a legnehezebb. Hát mi a folyamat? Hát az, hogy vágják vágják a hátamon a fát. De el kell vonatkoztatni a favágást
hátadon attól, aki csinálja. És ez nagyon nehéz. És az Isten azt mondja, akarom, hogy szeretnek éljenek. Akarom. Kösz. Hát nem könnyű dolog, nem. Válság. Azzal kezdte a mai napot, hogy minden, vagy valahol az elején volt az első harmadban, hogy minden megoldás Krisztusban van becsomagolva. Ez egy csomagajánlat. Ő egy csomagajánlat az Istennek. Tokkal valóval, össze van csomagolva bele minden. Minden. Nincs, amit kimarad elő. Nem lehetnek ellenkezője, tehát hogyha mondjuk az Istennek pont az a terve velem, meg ezzel a kis helyzettel, hogy elvárom tőle, megkapjam azt az embert az életemben, aki igazán megkapja. Én nem azt mondtam, hogy én nem arról beszélek, hogy elválj vagy nem, hanem el kell vonatkoztatni most ettől, hanem hogy szeressük azt az embert. Lehet, hogy ezek nagy szavaknak tűnnek. Elválasztani. Én most nem is beszéltem azt, hogy együtt maradni vagy elválni. Nem is erről, egyáltalán erről. Független ettől ez a dolog. Bizony nagyon nehéz úgy gondolni mondjuk egy elvállás után egy emberre, hogy megmelegszik a szívem. Nem ismerem, mert nem voltam ilyen helyzetben mostanában. Már elváltam, de 20 éves voltam, akkor azt úgy váltunk, hogy na, butorozzunk össze, meg úgy jöttünk össze, utána azt mondjuk, butorozzunk szét. Ez volt a vállás. Közös ügyvédő bejelentette, megfosztítottak, ennyit csinált, látva. Nekem nem tudom felfogni egy ilyen helyzetnek meg más sem. Nem tudom felfogni, mi az, hogy özvegy, nem tudom felfogni, mi az, hogy beteg, halálos beteg, nem tudom felfogni, nem voltam benne. Örülnék neki. She wants to tell a testimony. Hangosabban is létezés. Hangosabban. Én mikor elváltam a gyerekeim apukájától, nem ismertem meg azokat. Viszont hatalmas békesség és nagy szeretet volt az üzletben minden ember iránt. Én kicsit följebb voltam, mint a talaj, és a volt William iránt is, aki közben hasonló típusban voltunk. És ő annak ellenére, hogy ezt érezte, nagyobb támadásba lendült. Viszont valahol pont ezért volt jó, hogy
vannak azért más krízisek is, tehát most egy kicsit úgy a házasságnak, meg a családnak a peremén ragadtunk, de léteznek más krízisek is. Például amikor egyedül maradtam, és meghalt a feleségem. És kijöttem a kórházból, kijöttem a kórházanból, hátamon egy zsákkal, ami benne volt a holmia és a ruhája. Akkor az Isten azt mondta, hogy megkérdeztem, hogy éli, szabadtál. Én Istenem, miért hagytál el engem? Csak hogy értsétek a krízisnek, tehát másfajta krízisek is vannak, meg léteznek másfajta krízisek. És akkor az Isten azt, hogy széthúzta egy a függönyt, és akkor láttam Jézus fenn a kereszten. Ott van a kereszten Jézus, ott van a lábán, ott van Mária, ott voltak a tanítványok, és ott volt a tömeg. És akkor Jézus azt mondta, hogy figyelj ide, mondta, én gondoskodtam Máriát, az anyámon. Neki azt mondtam, hogy én hol a te fiad, neki pedig azt mondtam, hogy én hol a te anyád. És azt mondta, hogy ahogy őről gondoskodtam, azt mondta, rólad ugyanúgy fogok gondoskodni. Na most, ennek 18 éve lassan. És az elmúlt 18 évet erről beszél. Hogy ő gondoskodik rólunk, tehát nem kell itt önök magunk körül járkálni meg a régi sérelmekbe, meg a fájdalmakat itt előhozogatni, meg nyilkolászni saját magunkat vele, hanem érdemes arra gondolnunk, amikor benne voltunk a krízis helyzetben, akkor az Isten hogyan állt meg mellettünk. És amikor megállt mellettünk, akkor mit mondott, és hogyan cselekedett, és hogyan viselkedett velünk. És el tudod mondani, akkor én 18 éve tudom ezt mondani, hogy napi szinten gondoskodik rólunk az Isten. Napi szinten ellát minket az Isten. Napi szinten megvan a betevő falatunk, napi szinten gondoskodik rólunk, és hogyha pillanatra is elfelejtem az ő ígéretét. Erre azt mondta, hogy veletek leszek a világ végezetéig. És személyesen azt mondta nekem, hogy gondoskodik rólam. Ha én erről leveszem a tekintetet, akkor kerülök bajba. Ha én rábízom magamat, és vele élek, és vele tartom a kapcsolatot, nem a szomszéddal beszélem meg, nem a rokonnal beszélem meg a dolgaimat, hanem ővele is, őtőle várom már megoldást. Emberek nem fogják megoldani, hogy én mit csináljak helyesen, és mit csináljak jól. Ez egy elhibázott történet. Sokan nem szeretik azt, mert azt szoktam mondani, hogy kérdezd meg Jézust. Nem szeretik az emberek, mert konkrét recepteket állnak és konkrét megoldásokat. Az Isten pedig önállóságra akar nevelni. Önálló gondolkodásra hívott el téged. Önállóan azt szeretné, azt várja tőled, hogy vele legyen egy élő személyes kapcsolatod, vele együtt gondolkodj, egy szimbiózisban éljél vele. Nem a szomszédok, nem a rokonok, nem a barátok, nem a keresztény testvérek elmondani, megmondani neked, hogy te hogyan éljél, hogyan cselekedjél, hogyan gondolkodjál. Ez egyedül a vele való személyes kapcsolattól függ. És amikor vele létezik és megvan egy személyes kapcsolat, akkor te tanított ember leszel. Te az Istentől leszel tanított folyamatosan, állandóan tanított. Napról napra, percről percre is meg lesz a gondoskodás. Meg lesz minden. Most itt elmondták az alapokat. Gyönyörűen felfedezte a hit, a család. Elmondta az alapokat. Ezek az alapok, ezek alaptanítások. Ezek, amikor belép az ember a keresztény élet, akkor azt megkapja, és ez mindenki személyesen megkapja, és az övé. Ha ezt megérti, felfogja, hogyha nyitott a szíve, és úgy dönt, hogy ő ezt magára akarja tenni, akkor ezt nagyon gyors lépekben ezt fel lehet fogni, be lehet építeni. Hogyha az ember kételyeket támaszt, az ember akkor elkezd okoskodni, akkor elkezd falakat építeni, és ez a folyamat, ez attól függ, hogy milyen hosszú lesz, hogy mennyi okosságot építettem fel falnak. Ha sok okosságot építettem fel falnak, akkor ez a folyamat, amiről a Özel beszél, ez egy nagyon elhúzódó folyamat lesz. Tartat 20-30-40. Lehet ülnek 50 éves Krisztus mellett döntött keresztények ülnek az iskolapadba, és még mindig az első osztályban tartanak, és nem átszemizottak előrébb. Tehát a történet nem erős. Az a kérdés, hogy hozok egy döntést, egy radikális döntést, hogy én akarom, vagy nem akarom. Ha meghoztam a döntést, akkor pedig a döntésnek megfelelően akarok-e élni. Ha azt szerint akarok élni, akkor ez a folyamat ez felgyorsul. Akkor itt pillanatok alatt zajlanak folyamatok az események. Ha pedig én okos tojás leszek, és úgy élem az életemet, vagy majd így, amúgy meg filozofálgatok, meg okoskodok, meg teológia, meg hasonló marhaságok, akkor ez kitolódik, ez az iszonyatosan hosszú folyamat lesz az ember életében. Itt minden erről szól, hogy hoztam egy döntést, akkor én ragaszkodok rá az a döntésem. Akarom ezt a döntést végigvenni következetesen az életemben. Ha akarom,
ha bizonytalankodok, hitről beszél. Tehát visszacsatolok a hitet. Tehát hogyha a hitet elengedem, és a kétségeimre nézem, a kocsiba is szóba került, hogy az aggodalom meg a félelem. Az aggodalom az félelem. Ki kell mondani, az egy félelem. Ez nem lehet két külön kategória, a félelem meg az aggodalom. Az aggodalom az félelem. És kész. Tetszik, nem tetszik. Unokatestvérek. Csak másképp neveztem a gyerekét. Azt, hogy egy problémát, ahogy mondod, Igen. ennek értelmében rábízom Jézusra, az cselekvést jelent, tehát tevékeny cselekvést jelent, vagy azt jelenti, hogy nem teszek magamtól olyat, hanem rábízom. Vagy el fogok én is jutni mondjuk egy olyan szintre idővel, mint ahogy te, hogy... Ezt neked senki nem fogja megmondani. És aki ezt neked így most megmondja, hogy te mit csinálja, azt nem jól csinálja. Az nem jól csinálja. Aki neked most leül és tanácsot fog osztani, emberek innen a teremből, az nem jól csinálja. Az mind hibás, mert neki nem az a dolga. Neked az a dolga, neked az Isten személyesen meg fogja mondani, hogy mi lesz. Mit tegy. Senki ne oszta neked az élet. Én meg se hallgatom az élet, mert nem szeretem. Nekem nem oszta az is senki. Van Istenem, majd elmondja. És ez nem nagy képűség, nem egy ilyen nagyzási hóbort, hanem arról szól a történet, hogy én az Istennel kötöttem szövetséget, és nem mással. És én ő belé gyökerezek. Tehát ő az egésznek az alapja. Ha én nem ő belé gyökerezek, akkor engem elsodor a tanításnak a szelei jobbra-balra, meg a vélemények. Akkor hintázok az élet a habtendején. Olyan vagyok, mint amely úszkál a víz tetején. Az mindig fönt van. Halad el lesz belőle maximum, semmi más. Nekem az a dolgom, hogy belegyökerezzek, hozzáragaszkodjak, megfogjam az oltászorrat, és azt mondtam, hogy innen nem megy. Amíg el meg nem állt, ahogy megfogta. A pátriárka megfogta. Azt mondta, el nem engedlek, nem engedem el az Isten, addig fogom, amíg meg nem állt. És hogy mi az áldás? Ez megint egy nagy érdés. Nem biztos, hogy az én elvárásom lesz az én áldásom. Pontosan. Nem az lesz az áldás, amit én elvárok, és elgondolok, hogy elképzelek magamnak. Az lesz az áldás, hogyha az ő akaratát megcselekszem. Amit tőle kapok kijelent, én megcselekszem, azt nekem áldásom már válik. Nagyon sokszor felvetették nekem emberek, hogy jött a házamat és nézte, hogy vakolat sérült volt a házam, és azt mondta, hogy te nem vagy áldott. Keresztény emberek mondták rá. Hát mondom, barátom, hát Péter, amikor megölték, áldott volt, vagy nem volt áldott. Pál, amikor lefejezték, áldott volt, vagy nem volt. Isten, amikor a mennybe látott, és halálra követték, áldott volt, vagy nem volt áldott. Hát, fogalomzavarok vannak emberek, hát mondom, tisztázok a keresztény alapokat. Akkor vagyok áldott, amikor az áldott beköltözik az életembe, beköltözik a szívembe, és az áldottan én megyek és közlekedek. Hogyha az áldottan megyek, akkor oda megy az áldás, ahol én megjelenek. Hogyha ő az Úr az én életemben, akkor én áldást viszek és áldást hordozom. Én vagyok az áldott. A Krisztus miatt vagyok áldott, mert a Krisztus beköltözött az életem. Ilyen rövid és egyszerű a történet. És ha én ezt felfogom, helyére teszem, akkor én minden körülmények között áldott leszek. Tehát bármit mutatnak a körülmények, én áldott vagyok. Ha esik az eső, akkor is áldott vagyok. A tífuszjárvány van az utcában, akkor is áldott vagyok. Nagyon sokat gondolkoztam középkorban, ott voltak a leprások. Hát nem mindenki halt meg, a leprásokat áldott. Voltak, akik kápolták, meg kezelték. Akkor ők miért nem lettek leprások, hanem nem lettek. Ők nem lettek valamiért. Áldottak voltak, az Isten megmentett őket, megtartott őket, a nagy nyomorúság. Tehát válság meg krízis. Vannak olyan napi szinten történnek velem olyan események, olyan gondjaim, dolgaim, problémáim vannak, amitől kiborulhatnék, rosszul lehetnék, kézbe dőlhetnék. De nem ezekre akarok koncentrálni, hanem a problémának a megoldójára koncentrálok. Aki a világ felvetésének az alapján ott volt, mint kézműves, és aki meg tudja oldani az én gondomat, és meg tudja oldani az én problémámat. És Jézus Krisztusnak a személyében megvan a garancia rá. Mert a keresztre fölvitte, a Golgotai keresztre fölvitte a bűnöket, következményeket is, fölvitte a krízist is. Fölszögezte mindenkinek a krízisét. Fogta is fölszögezte azt a krízist. És ott van a krízis fenn a kereszten. Ez a krízis megoldás, hogyha ennek az értelmében keresztelezve lehet esetleg úgynevezett támadó jelleg. Most mondok egy érthető példát, hogy mondjuk a gyerekedben baj van, illetve a gyereked
hogy megvéded magad, hogy nem fogadod el a problémát, hanem harcolsz ellene, harc is vezetél, támadás is vezetél a probléma megoldás érdekében. Nem fogok receptet adni. De pillanat, nincsen megoldóképpen. Az ember, mi emberek olyanok vagyunk, mindannyian. Valamit felismerték, hogy ha így húzogatják a fát, akkor tüzet lehet csiholni. Az ember törvényeket próbál csinálni, megoldó képleteket. Az új testamentumban pont az, hogy a Szent Szellem, akiről beszélt a Roger, a személyre szabott, genetikailag bekódolt, megtervezett dolgokat csinál. És lehet, hogy nálam homlok egyenest ellentétet fog mondani, mint nálam. Egyetlen törvénymederbe tartja a dolgot, a szeretet. Mindig abban lesz. Mindig abban lesz. De lehet, hogy neked meg kell védeni a gyerekedet. De lehet, hogy neked, B-verzió, nem kell megvédened a gyereked, mert Isten védi meg. De lehet, hogy azt mondja neked, hogy menj be, és őrizd, és védd meg. Nem tudj, erre nincs megoldóképet, hanem speciálisan a helyzetre, frissebb, mint a péksütemény, amelyik kijön, úgy adja a megoldást. Csak elvárja, hogy kérjen. Apa, mit csinálj? Most mit csinálj? Ne? Ez olyan, mintha ott lenne mellettem, ott is van, csak mintha látnám, és úgy nyugodtan úgy kommunikálhatok. Ja. Konkrét példát mondok erre. Építkeztünk a testvérem is, és én is. Ez egy konkrét helyzet, amit mondok. Akik nálam beváltak ezermesterek, mindenféle szakember, azt szinte mindről kiderült, hogy náluk nem válik meg. Jót akartak, a legjobbat akarták saját maguknak. Mert akik úgy látták, hogy nálam működik és jól dolgozik, az úgy gondolták, hogy az nem, náluk is jól fog teljesíteni. De nem egyeztek az elképzelések. És egy ember kivételhez képest, az összes mesterember, aki nálam megfelelt, náluk nem volt jó. És nálam jól dolgoztak, náluk valamiért nem dolgoztak jól. Tehát nincsen automatizmus, hogy ez nekem beválik, neked meg nem válik be. Hanem mindenki vannak a krízisekre, egyedül Jézus Krisztus a megoldás is. És lehet, hogy egy nagyon ulat mondat lesz, amit mondok, hogy oda kell menni Jézushoz. Sőt, ezt inkább úgy folytatnám, hogy el se kell jönni. El se kell jönni. El se kell jönni tőle. Ott kell maradni a lábánál, a jobbik részt kell választani, és amit ő mond, azt kell megcselekedni. És amikor megcselekszem, akkor megvan oldva a krízis. Még a körülmények nem azt mutatják. Mert akkor egy bizonyos idő után el fog oldódni az valami. Nem tudod, hogy hogyan, sokszor nem is értem. Én hamarabb döntöttem Jézus mellett. Még mielőtt meg. Az keresztény volt már, amikor a feleséggel volt. De összefüggött a kérdéssel a válasz szerintem, mert Tatekildi hamarabb döntött, és ő is keresztény volt. Hát ez megint egy másik kérdés, hogy ezt föl lehet akkor tenni, egy krízis és válság, egy keresztényre, mert fölteszi az ember, hogy ha én már döntöttem Jézus mellett, akkor hogyan lehet például anyagi gondom, hogyan veszítettem el a feleségemet, hogyan lehet beteg a gyerekem, hogyan mindet megéltem. És akkor föltetném ezeket a krízis helyzeteket, hogy hogyan történik, miért történik az én életemben meg, és ezeket a mélyeteket föl lehetne így sorosokhatni. Mi az életnek a célja? Arról beszélted, azt hangzott el az előbb, hogy a Földön elkezdődik az örök élet, mert elkezdődik a pokol. Amikor a feleségem döntött Jézus mellett, akkor ő az örök életet választott. Ha a Biblia szemüvegén keresztül nézem az életet a történetet, akkor egy sikeres életet él. Sikeres, kiegyensúlyozott, boldog életet él. Fiatalon meghalt, de Jézussal van, az volt a célja, az volt a terve, hogy Jézussal, a hőlegénnyel találkozzon. Elérte a célját, ott van, vele van. Akkor én ezt kétségbe vonjam. Van nekem jogom kétségbe vonni azt, hogy ő nincs Jézussal, és ő nem boldog, és nem él jól. Ha én ezt felfogom, helyére teszem, akkor tovább tudok élni. Ha ezt nem teszem meg, akkor kiszúrok saját magamról, ő meg jó helyen van. És ő jó. Neki jó sora van. Nem beteg, nincsenek gondjai, nincsenek fájdalmai. Meg majd ez egy olyan, mint hogy egy utazás, hogy ő felszállt a vonatra, indul a Balaton felé, meg ott állok a keretibe, integetek neki, és majd tudom, hogy megyek utána.
Csak ezt így kell felfogni, és nem olyan könnyű dolog ez, hogy így most ezt elmondom, de hogyha szeretünk valakit, és elutazik tőlem csak, mit tudom én, Bécsig is, és szeretem, és hiányzik, akkor is rossz érzés. De a tudatom, a Krisztusról vetett tudatom felülírja ezt az összes dolgot. És minden krízist felülírja Jézussal való személyes kapcsolat. Amikor Jézus belép az életembe, ott megszűnik a krízis. Ahol azt mondja, hogy teljes lesz a szeretet, az kiűzi a félelmet. Ott nincs félelem. Beszéltük erről is. A szeretet nem fér meg együtt a félelemmel. Ha a szeretet elkezd növekedni, akkor a félelem kiszorul. És meg van oldva a helyzet. A krízis úgy oldódik meg, hogy beköltözik Jézus az életembe, és elkezd a szeretet növekedni. Hogy felnövekedik a szeretet, ki van? Egyszerűen azt veszem. És azt veszem észre, hogy hálát adok, és boldog vagyok, kiegyensúlyozott vagyok. És még közben én ezzel töltöttem az időmet, hogy Jézust a helyére tegyem, és az első helyre tegyem az életembe, akkor menet közben azt veszem észre, hogy megoldódott az anyagi gondom, a házassági problémám, a betegségem megoldódott. Vagy mi van, ha nem oldódik meg a betegségem? Ott van Pál apostolnak az eset, amikor Pál apostolnak azt mondja szerző, hogy Uram, hát 3-szor imádkoztam azért, hogy gyógyítsál meg engem. És akkor az a válasz, hogy elég neked az én kegyelmem. És akkor Pál boldog ember volt, kiegyensúlyozott, együtt tudott élni azzal a problémája, hogy van egy testi probléma. És ez sikeres. Az írott Bibliánkban a története során Pál apostol a legsikeresebb a bűnös. Ennek ellenére, vagy ezzel együtt, vagy ennek dacára, vagy ezzel együtt, hogy ő ezt el tudta fogadni, ezzel együtt tudott élni, és ezek nem okozott problémát. Felfogta, megértette, és azt mondja, nekem az élet az jó dolog, de a halál az meg nyeresség. Hát, így tudtam már nézni a szemlélni az életet, hogy a Krisztusért minden fel tudott adni, mindent tudott. Lemondott valamit? Nem mondott le semmit. Megnyerte az egészet. A mi életünkben, amit Jézusként megélünk, ezek részcselekmények. A rész dolog, hogy egészséges a lábam, egészséges a hátam, tehát a fizikai testi egészségem az egy rész dolog. Az, hogy van a pénztár, a folyószámlámon pénz, az is egy rész dolog. Ezek veszendő, meg mulandó dolgok. Ezek csak részletkérdések. Fontos részletek, mert ha nincsen, akkor én is aggódok miatta, de amikor elengedem az aggódást, akkor bejön helyett a szeretet, és bejön helyett a biztonság, és meg lesz oldva a probléma. Ez így van. Azért mondtam neked, amikor ugye közel hónapra ismerkedtünk, hogy tulajdonképpen ez úgy tűnik, hogy most velem egy ilyen trauma történt volna, és én most ebből csak negatívumot érzek, nem. Tehát nem tudom megmagyarázni, hogy miért, én mindig éreztem, hogy segítenek tőle. És az, hogy én 50 éves voltam a múlt héten, és soha nem éreztem még azt a jogot, hogy tudom értékelni, amin van. Amikor én hazamegyek a munkából, és egyedül élek, és becsukom az ajtót, akkor tudom értékelni azt a 25 éves gáztiszteit, és nem hiányzik az érintőképernyős színhely, meg a családi ház, meg a terasz, meg a luxus. Mert ez, amiben én vagyok, a lelki nyugalmat most ismertem meg, és ezáltal a helyzet által ismertem meg azt, hogy nyugodt vagyok magamban. Soha nem éreztem még magam ennyire nyugodt egységet, és időnként előbb a félelem, de én azt mondom, hogy segítséggel ezt tudjon belőlem, ezért megszűnik, akkor én soha nem éltem egy teljesebb életet. Tehát nem attól függ, hogy milyen gazdagságban élünk. Nem attól függ. Egy nyaralás által, amikor elmentünk, és voltunk tényleg külföldön. Amikor azt éreztem, hogy nem foglalkozik velem, hogy nem figyel rám, nincsenek közös élmények, akkor azt kívántam ott, hogy teljesen mindegy Olaszországban vagy máshol külföldön, tudtam maradtam volna otthon, és mentem volna mondjuk a barátnőmmel egy Szabó-Tariántos egybe. Mert az élmény, a közös élmény, az mindenek előtt való, mint az anyagi, ezek a külvilágnak tudatott viccek. Tehát azt akarom mondani, hogy minden negatív helyzetből profitál az ember, erre én már rájöttem. És arra is rájöttem, hogy van segítség. Tehát nem csak az van, amit látunk magunk körül, meg érzékelünk, hanem létezik Isten. Tehát ez egy megerősítés, amit most elmondtál, mert
ez egy jó történet, hogyha majd el fogod mesélni a bizonságtételet, akkor ez egy jó felvezetése lesz annak, és az első része lesz annak a partitúrának, amit elmondtam, hogy eddig így volt. Az egy nagyon-nagyon fontos dolog, amit sokan nem értenek meg a keresztény életükből, hogy el kell jutni oda a ponthoz, hogy eddig így volt, és fel tudom mutatni azt, hogy ezután meg ez lett, ezzé váltam, hogy ez történt az életemben. Mert a bizonyságtétel, hogyha én elmesélem a sztorimat, hogy kórházban voltunk és meghalt, hát azzal már nagyon sok emberrel megtörtént. Az nem bizonyságtétel. Együttérzést érzek, váltok ki az emberekbe, humanisták lesznek, megsajnálnak, meg még nyomorultakról is fogom érezni magam. De elmondom azt a megoldást, hogy hogyan álltam fel, és hogyan álltam fel talpra, és hogyan maradtam életbe ezek után. Az embereket ez érdekli. De ez kell egy biztos pont, kell az origó, Jézus Krisztus az origónkon, ahol meg tud át tud fordulni az egész embernek az élete. Gondolkodás mondja, itt amiről beszélt Roger, az egy éles stílus. Ő egy éles stílusról beszél, és azt mutat be, egy jó éles stílus. Nagyon egyszerűen nem mondta ezeket a szavakat, de tulajdonképpen erről beszélt, egy új élet, megváltozott életről beszél. Itt ebben a teremben nagyon jó lenne, ha mindenki eljutna az a pontot, hogy eddig így éltem, ezután még így élnek, és ilyen változások történtek az életemben. És ebben lenne egy éles választóban, hogy Jézus előtt, mint ahogy az időszámításban volt, hogy Jézus előtt így volt, Jézus után meg úgy van. Ennek egy világos, elválasztó demarkációs vonalnak kell lenni az ember életébe. Az, hogy Isten van, azt mondja a Biblia, igen, az ördög is tudja, hát persze, hogy tudja. Meg a démonok is, meg mindenki tudja, meg a különböző vallásokban élő emberek, mindenki azt mondják, hogy Isten van. Itt Jézus és a Golgotai kereszt az origó, amikor átváltozik az ember életbe. Az ember megérti, felfogja, be tudja fogadni, akkor ott jön egy radikális változás az ember életébe, és onnantól történnek az új dolgok. Onnantól számíthatunk új életet. Addig mi van? Addig az ember a pokolban él. Most kimondom így, ahogy van. De amikor Jézus beköltözik az ember életébe, és beköltözik, és Krisztus Úr lesz, és király lesz az ember életébe, akkor meg elkezdődik itt a földön az öröklét. Összes többi dolgot meg lehet takargatni, dicsérgetni, meg szépen énekelgetni, lehet meg kórusba énekelni, verseket lehet írni, szavalni, meg lehet itt millió dolgokkal itt vele takargatni, sárral mindent. Az semmi, az nem kereszténység. A kereszténység ott kezdődik, hogy Krisztus belépett az életembe. Megváltozott a gondolkodásom. Ha Krisztus nem jött be az életembe, akkor én lehet a padomra föl lehet írva név a templomba, vagy a gyülekezeti házban. Akkor én nem vagyok keresztény. Bemegyek a McDonald'sba, ott nem leszek hamburger. Vagy bemegyek az istalóba, nem leszek ló. Tehát ez egy ilyen egyszerű történet. Keresztény onnan leszek, amikor az életemben gyakorlatilag megjelenik és felmutatom a Krisztust. Ha felmutatom, megmutatom a Krisztust. Az életemből, a gondolkodásomból, a cselekedeteimből. Lehet, hogy a külsőmből, meg a kommunikációmban nem mindig jelenik meg, de a cselekedeteimben annak kell megjelenni. Meg kell jelenni. És erre pont a szomszédom a példa, hogy én, amikor elmentem egy fél évvel ezelőtt, én látom rajta pozitív változást, hogy mennyire kiegyensúlyozottabbnak látom, hogy mennyire nyugodtabbnak látom, nyugodtabbnak látom. Ez a jó bizonyság, amikor a szomszéd azt mondja, hogy erről beszélünk. Amikor azt mondja, hogy tisztítsátok meg magatokat, akkor nekem nem az a dolgom, hogy reggeltől estig a tükör előtt álljak és mékeljem magam. Ugyanis, ha valaki megérti ezt a mondatot, ti már tiszták vagytok azáltal a beszéd által, amit én szóltam meg. Ezt mondta a tanítványoknak. Meg vagyok győződve, hogy rám is van. És ő úgy néz rá. A mai alkalmat szeretnénk befejezni, mert már 6 óra van. Megyünk tovább. Holnap with the other subjects, a többi témával. Lehet, hogy nem tűnik fel annyira ez a krízis, de végül is érdekes volt. Nem terveztünk el semmit, de itt egy krízis helyzet, amit most éppen a Robitól hallottunk. Aztán az ő életében hallottunk krízis helyzeteket. Anyagilag, ugyanis a krízis helyzetekről szól az erőélete, hogy neked azt mondta, hogy most ez az első része lesz annak az életnek, amit el fogsz mondani a csapterbe, te is majd
Egy idő múlva is elmondod, és fel fogsz állni, és azt fogod mondani, hogy gyerekek, ez vagyok én, ez volt, és ekkor ez lett belőle. Tehát erről szól. Igen, el vagyunk a krízis helyzetekkel. Most tudom, hogy aktuális nagyon a téma, mert eléggé dömpingben jönnek ezek a válság dolgok. Na de... Még gyorsan elmondom az enyémet, ami nekem volt, ugye a krízishez kapcsolódik. Egy hónapja, amikor ugye meghalt a testvérem. Igen. De ugye az idősebbikre számítottunk, hogy meg fog halni, de először ugye jöttek szólni, hogy meghalt a kisebbik arcú. Egy fillér nem maradt utána, nem beszélve arról, hogy 10 éve nem állt velem szóba. Én a nyáron megálltam, és akkor mondtam neki, hogy mondom, hogy vagy? Maga kicsoda, azt mondta neki, én próbáltam közözni, elutasított. Na mindegy, jött az ismerős, és mondta, hogy meghalt. Én csak annyit tudtam mondani, hogy én most mit csináljak, ezt elkövettem, hogy ez dolgozzam magamba otthon. Mondom, Istenem, mondom, hát segíts, már mondom, valamit mondom, csinálni kell. Telefonáltam ugye Fikinek, jöjjön haza, meg a keresztfiamnak. Ugye kimentünk Szerdai napon, összetettem a papírjait, majd csütörtökön bementünk a kórházba, mert én nekem utoljára ugye annyit intéztem, mikor meghalt, mert ugye hiába, hogy négyen voltunk, de a aput nekem kellett eltemettetni, ugye közösen a pénzbe, de a anyunalmal ketten, a keresztfiammal, itt meg egyedül maradtam az összes költséggel őrá. Tehát ez fillégye nem maradt, de elmentem oda, aki vonzója, és akkor mondta nekem, most hát nem ott kell kezdeni, hanem ők a szalkkal elmegy a temetkezési. Mert volt csütörtökön, én elmentem, aznap felbontoltak, el is hallgatottak, majd pénteken már meg volt a halott tényleg kivonatani. De még akkor el kellett mennem az összes ügyét elintézni, ami utána volt, de én szerdán kaptam egy igét, ugye szeretek a Facebookon csüngeni, hogy minden utadon mellettem leszek, az angyalaimat küldő mellé. Na mondom, kell nekem egy tőzet? Nekem olyan békesség volt a szívemben, nem idegesítettem fel magam, nem beszélve arról, hogy ugye nekünk is van még most is ebben a svajkos történőző, hát ugye az anyagi küldtek nekem úgy a temetési költségben, mire én nem számítottam. Tehát ha bízunk Istenbe, Jézusba, akkor az égvilágon mindenbe segít. Megadta a békességet, megadta, hogy gördülékenyen ment minden, meg az anyagit is, amit besegített abban, amit nem volt elég, de be tudtam forgatni oda, ahol kellett. De akkor mindet el kellett az embernek, nekünk is el kellett arra jutnom, arra a dologra, hogy mindent le kell tenni elé. Lehet az bármi. Én olvastam egy cikket, a testvérünk írta, ugye, hogy amit megtartasz magadnak, az meg is marad neked. De ha leteszed Istenre, lehet az bármi. Akkor az mindent megoldja. És én ugye ezt tapasztaltam végig az életedben, mióta én befogadtam én. Ez 5 éve ma, igaz, nekem is voltak kísérléseim, mikor ugye én voltam az, aki sokat aggódtam, ami ugye ugyanaz, mint a félelem. De hát ugye pont mikor Rogerék voltak itt, akkor volt ez a labdatéma, és akkor utána én nekem is leesett a Darkusz, hogy hát ezt a labdát nem kéne nekem mindig elkapni, el kell engedni, és akkor könnyebb az életem. Tehát úgy értem, még utána meghalt persze a másik testvérem rá a 10 napra, és akkor úgy értem meg, hogy jó helyen vannak, a család, anyu, apu ott van, oda fogok én is kerülni, ők ma nem szenvednek, és nyugodt szívvel el tudtam engedni őket. És ezért mondom, hogy itt csak tényleg az embernek el kell hinni, hogy igenis, hogy ő benne van, ha hiszünk ő benne, Jézusba, hogy meghalt értünk, itt minden problémánkat felvitte keresztre, akkor sikeresek lehetünk, és boldog emberek lehetünk. Nem egyetlen. No, akkor ez egy nagyon jó bizonsággal fejeződünk le. Holnap reggel 6-kor, a 10-kor. 9-től van írva a papíron? 9 o'clock we start tomorrow. Ez abban van, hogy 3-kor igen. 9, tomorrow we have it from 9 to 3 here. So we have to be here at 9 o'clock. So, akkor 9 órakor itt a Tölgyfánál találkozunk. Jó? A
9 órakor. 9-kor, mert én is izéltem. Akkor elmondom a napi rendet. Légy szíves, Robi. Tehát úgy van a tervezet, és úgy lett hirdetve, és mindenki úgy olvashatta a meghívó levélen, meg a Facebookon, meg akárhol, hogy vasárnap 9-től 3-ig vannak a összejövetel. Én kértem, akik messzebbről jövők nevébe kértem, mert haza kell jutnunk, és hol lesz meg fogunk meg, és a többi. Tehát 3-ig lenne a találkozó, és én azt javaslom, és azt kérem, hogy ha megoldható, hogy délben legyen az ebéd. Megoldható? Megkérlek, akkor intézni. Hát a délben lenne akkor az ebéd, és utána szépen, akkor még délután belefér valami még, amiben is még itt tudunk, részt tudunk venni. Oké. Jó, akkor mi? Tessék? Innen jön holnap? 3 fő. Jó, akkor... hát, hogy innen jön holnap, vagyok másodjára. Jó, akkor mindenkinek egy imádságot. Kedveseim, egy imádsággal be tudjuk fejezni? Oké. Lőrinc, megkérhetünk egy záró imára téged, drága, hűséges, drága testvérem, harcostársam.